mint Erdő község anyakönyvvezetője előtt, hogy egymással házasságot kössetek. Nekem jutott ez a megtisztelő feladat, hogy a mai napon 4 pár esküvőjén lehetek az anyakönyvvezető. A házasságkötést megelőző eljárás során megállapítottam, hogy a házasságok megkötésének törvényes akadálya nincs. Tudjátok jól, a házasság akkor válik érvényessé, ha előttem és jelenlevő tanúitok előtt kijelentitek, hogy egymással házasságot kívántok kötni. Kérem szépen, a fogadalomtételhez mindenki szíveskedjen felállni. A párok egymást követően teszik meg fogadalmukat. Kijelented Györe József Gábor, hogy az itt jelenlevő Hubes Emese Gabriellával házasságot köt. Köszönöm. Igen! Hát is, Kijelented Hubes Emese Gabriella, hogy az itt jelenlevő Györe József Gáborral házasságot köt. Köszönöm szépen. Az egybehangzó kijelentések alapján megállapítom, hogy Györe József Gábor és Hubes Emese Gabriella a Magyar Köztársaság családjogi törvénye értelmében házastársak. Most lehet élni. Következő párhoz intézem kérdésemet. Kijelented-e dr. Kovács Péter Tamás, hogy az itt jelenlevő Nyíri Nicolettel házasságot köt? Köszönöm. Igen! Kijelented-e Nyíri Nicolett, hogy az itt jelenlevő dr. Kovács Péter Tamással házasságot köt? Köszönöm szépen. Az egybehangzó kijelentések alapján megállapítom, hogy dr. Kovács Péter Tamás és dr. Kovácsné Nyíri Nicolett a Magyar Köztársaság családjogi törvénye értelmében házastársak. Harmadik párhoz intézem kérdésemet. Kijelented-e Varga Dániel, hogy az itt jelenlevő Pirhala Zsuzsával házasságot köt? Igen! Köszönöm szépen. Kijelented-e Pirhala Zsuzsa, hogy az itt jelenlevő Varga Dániellel házasságot köt? Igen. Köszönöm szépen. Az egybehangzott kijelentések alapján megállapítom, hogy Varga Dániel és Vargáné Pirhala Zsuzsa a Magyar Köztársaság családjogi törvénye értelmében házastársak. Negyedik párunk fogadalomtétele következik. Kijelented-e Máté Endre, hogy az itt jelenlevő Berkec Karolina Szandrával házasságot köt? Igen! Kijelented-e Berkec Karolina Szandra, hogy az itt jelenlevő Máté Endrével házasságot köt? Igen. Köszönöm szépen. Az egybehangzó kijelentések alapján megállapítom, hogy Máté Endre és Máté Endréné Berkec Karolina Szandra a Magyar Köztársaság családjogi törvénye értelmében házastársak. Kérem szépen, hogy akinek ülőhelye van, a párokon kívül foglaljanak helyet. Bújkáljatok előre! Na rajta! Ne szégyellős! De meg volt!